krasi, ilete zü, torkome zü, namasicu krasi. Halló, együttes láthatjátok! Köszönjük szépen a tapsot! Bizony-bizony, vándormuzsikusok valánk. Vándorlunk országról országra, városról városra, és messziről jöttünk, s amerre járunk. Hegyen völgyön, muzsikálunk! Nyújta meg, ne állj, szállj, te szállj, te szállj, ügy kanyarul, arc kipirul, tavaszi móka vár. Ügy kanyarul, arc kipirul, tavaszi móka vár. Zeng csongata, pillanat kedvünk szöcske lábunk, röplott cineget dalol a száj. Pillanat kedvünk szöcske lábunk, röplott cineget dalol a száj. Repül a cineged, dalol a száj. Fél a kedvünk, szöcske lábunk. Repül a cineged, dalol a száj. Tavaszi szellel fúj a hátunk, ragyog a kikelet, körül a lég. Tavaszi szellel fúj a hátunk, ragyog a kikelet, körül a lég. Most érkeztünk. Alaposan eltévedtünk. Kirekosan áztunk, fáztunk. Na de kicsit, elvoltáztunk! Csiri-diri, csiri-diri, szapszalma, így csillag közt ászalma. Csiri-diri, csiri-diri, bojtorjá, lélek, hajtorjá. Csiri-diri, csiri-diri, szellővá, sziklát a pantlángóvá. Csiri-diri, csiri-diri, külkottan, szárnyat van, szár sűkottan. Csiri-diri, csiri-diri, lágypatra, ágyat forró lázad van. Csiri-diri, csiri-diri, szapszalma, légy mellettem a szalma. Kutyatár! Kutyatár! Kutyafülő!
más lopott ebédre? Lett belőle rántotta? A kutya lerántotta. Egyik szitta gazdáját. Másik meg a fajtáját. Harmadik az ükapját. Hozzávágta kalapját. Róka, rege, róka. Három körben legénye. Róka, rege, róka. Tojás dobott bevédre. Lett belőle rántotta. A kutya lerántotta. Egyik szűt a gazdáját. Másik meg a fajtáját. Harmadik az ükapját. Természetesen örök ifjú apukák, anyukák, nagypapák, nagymamák, nénik, nagybácsik, homonénik és óvóbácsik, és tanárnénik és tanárbácsik. Mint azt talán említettük is vala néptek, az híres nevezetes Szekszárdi Holló Együttes Vándor Muzsikus Társulatának akadt azon nem hétköznapi szerencséje, hogy így tekintét és tiszteletet parancsoló gyermek sereg előtt játszhat, mert már vándor muzsikusok valán, kik messze vidékeket bejárnak, vándorolnak, erdő, mező, hegyeken, völgyeken, falvakon át. Na de mégis mi is ritkájítunk el ilyen szép helyre, csak hát egy kicsit az idő. Oh, átfagytunk, átfásztunk, ugye ti is fásztatok? Nem? Ha, hát akkor, hát te szerencsétek van, jó? Hát képzeljétek csak el, mi mindig hozzuk a legnagyobb esőbe és szélviharba, hóviharba a hangszereinket, de vajon ti elhoztátok el a hangszereinket? Nem! Hát azt ott a jebuzeusát! Hát nem mondták nektek, hogy mi vándor muzsikusok, mennyire imádunk együtt muzsikálni a gyerekekkel, nem szóltak? Teringették, láncos lobogósát ugatták. Azért biztonság kedvéért tapogassátok ki a zsebeteket, hogy nem maradt-e ott egy elfelejtett zongora, nincsen? Hát akkor címbalom, az se nem nincsen? Nyenyere? Nincs. Jó? Nem kísérletezünk tovább. Most már senki ne szaladjon haza, hogy ide tolja a zongorát. Varázsolunk nektek hangszereket. Ho! Nem féltek a varázslattól, nem féltek? Na jó, szerencsétek van. Jó, akkor mi most bemutatunk veletek együtt egy Harry Potter megszégyenítő varázslatot. Jó? Oké? Azért, mert képzeljük, jártunkba, keltünk, de letévedtünk egy fekete sötét erdőbe, alig találtunk ki, már majdnem eltévedtünk. Megjelent előttünk egy varázsló, látom. Alaposan eltévedtetek. Most akkor aztán itt egy varázsköpeny nektek ennek a segítségével kitaláltok, de aztán ahányszor csak gyerekek közelébe kerüljetek,
velük együtt mindig mutassatok be hálából egy varázslatot, mondta a varázslat. Jó van, rendben van. És akkor íme itt a köpeny, el is mondanánk, hogy hogyan kell bemutatni vele a varázslatot. Segítetek nekünk tényleg? Mert nélkületek nem megy. Úgy kellene ezt bemutatnunk, hogy jelőre mondjuk a varázsigéket, ti pedig ugyanazt, ugyanúgy, utánunk mondjátok. Nem fogjátok eltéveszteni? Jó, mert aztán szégyen szemben még a végén nem sikerül a varázslat, még a varázs cilindert is fölteszem hozzá. Na, akkor lássuk. Ti pedig nyugodtan koncentráljatok, még a szemeteket is behunyhatjátok a nagy koncentrálásba. Csak vigyázzatok közben, le ne forduljatok a székről, mint a sápkoros őszi legyen. Most akkor vágják mindenki zsebre a kezét, csak az ne vágja zsebre a kezét, akinek nincsen zsebe, mert menten kiszakad a gacsája. Na jó, lássuk. Teljes koncentráció, lássuk a varázslatot. Hókusz, hókusz. Hókusz, hókusz. Csiri, csiri, balam. Csiri, csiri, balam. Abra, kadabra. Hipp és hopp! Hipp és hopp! Vegyétek elő, emeljétek fel a kis matriaitokat, csak hátra ne esetek közben! Hú, és most fogatosan ugyan ki! Nyissátok ki ebből talán már! Ki is találtátok, hogy mi az a hangszer, ami mindig itt van velünk? A kezünk, a tenye... Hű! Azaz, nosza, szólaltassuk meg, milyen hangja van, amikor mindenki egyszerre üti, és még el is találja az egyikkel a másikat! Egy, ki, hát, négy! Hozzáteszünk a mi hangszereinket. És ebben is játékos parázat segítségével a megold. Esős napon itt bent, a jó melegben, a fényben. Megalakítottuk a környék. Leges, leges, legvidámabb! Szeretlek! Vörös hajú lányok, mint a gondolat. Elöppennek ilyen. Hogy rágolok, este vizet hoztam, szalmát tűzifát. Ülögnek kacsannak, mint a jó család. Sötünk az útba, csak úgy bizserez. Tudni, hogy így a hullat a vizet. Kisebbik az útba, csak úgy bizserez. Tudni, hogy én jár, hol vannak ezzel. És hatalmas meglepetéssel. A második percetet egy picit máshogy fogjuk kísérni. A két kezet emelő, hogy mindenkinek a két keze? Nagyon jó. Először mondjuk a tézünkre építünk nagyot, úgy feleljük a kezünket, és tapsolunk egyet! És természetes, hogy a harmadik percet is még máshogy fogjuk kísérni. Most már a Lidó nénitek is kellene segíteni, mert hogy forduljunk egymással szembe, úgy a párok forduljanak egymással szembe, és most először tapsolunk egyet, úgy, utána pedig összeütjük a kezünket! Elöppennek ilyen, hogy nyágolat. Este vizet hoztam, szabát kintát. Ülögnek kacarnak, mint a jó család. Vörös hajú lányok, ne tesz sohasem. Fogjátok meg utca, tudni a szívem. Vörös hajú lányok, ne tesz sohasem. Fogjátok meg utca. Yeah.
tanulásaink során összetalálkoztunk a mesebeli csikósokkal és az ő táltos parikáikkal. Játszottunk velük hegyen, völgyön, vizen, levegőbe. Na de akkor most következzék egy dal a mesebeli csikósokról, az ő táltos paripáikról és a mesebeli visszhangélekről! Hey! Paripá, csoda szép, fejkú, fejkú, ide lép, oda lép, ide lép, oda lép, fejkú, fejkú, hegyen át, vizen át, hegyen át, vizen át, vágtat, vágtat, nem adom, ha igen. Mesebeli visszhangéneklés. Tudjátok, hogy ezt hogy kell játszani? Ha van, aki tudja, van, aki nem, nem baj, elárulom. Előre kiabálom a vezérszavakat, hogy ezt meghallgatjátok, megjegyzitek, és ugyanazt ugyanúgy visszakiabáljátok nekünk. Menni fog ez? Tessék! Igen-igen messzi vannak, és ez a kis harc, szörnyog tungicsérés, amit ti egészen biztosan kiabálásnak neveztek. Ez nem, hogy a mesebeli csikósok nem hallják meg, de hát még itt az előtérben se tudják, hogy itt vagyunk. Tudjuk ezt hangosabban is? Tessék! Tekered a szél, tekered a szél, kanyarog a szél, kanyarog a szél,
borogó así. Y de lejos esperado, y tú de lejos esperado, y tú se lo di. Fui así, fui así, fui así, fui así, de borogó así. Oh, prue, no suba mi, y yo te lo di.
mondtátok, hogy a nehezebbet még jobban tudjátok, mint a könnyebbet. Mi van? Ti mindjárt nehezebbel kezditek a gyakorlást? Értem. Az iskolát meg 8-tól visszafelé, mi? Úgy látom, veletek nem lehet macskázni. Se kukoricázni. Úgyhogy akkor most kénytelenek leszünk elővenni azokat a ritmusokat, amelyeket a különlegesen ügyes és nagy szájú gyerekek számára találtak. Hát most aztán mindenki fölkötheti a gacsáját. Hát, csak nem azt akarjátok nekünk beadni, hogy mi nem tudunk olyan nehezet tapsolni, hogy ti ezt ne tudnátok visszatapsolni. Ezt akarjátok mondani? Na várjatok, hogy ki akartok velünk szúrni, mi? Na de ebből nem eszte. Nem? Nem? És legnehezebb itt is, amit még soha senki nem tudott visszatapsolni, és ti se fogjátok tudni. Elkészültetek rá? Jó, akkor ráfaradtatok. Na jó, most éljen szemre, le kell, hogy ismerjük, hogy ezt az első játékot valahogy nagy nehezen vagy inkább véletlenül sikerült megnyernetek, úgyhogy 1-0 oda. De mindjárt kezdünk egy második játékot, na és ezt ki fogja megnyerni? Jaj, ne keserítsetek már el, ti már nyertetek egyet, az nektek egész karácsonyi elég legyen. Ezt majd mi? Mondom, mi? Abból gondolom, hogy ezt már mi nyerjük meg, nem pedig ti, mert nem olyan dedósan kis egyszerű játékocska lesz. Kis inci-pinci játék. Nagyon kemény, fogós, ravasz, nehéz játék. Akkor is akarjátok? Jó. Mi? Éneklünk egy dalt. Nektek azt? Meg kell hallgatnotok egyszerre, mint a két fületek kezdte rógó oda-vissza. De ez mi? Csak a kezdet. Utána jön a java, utána a dallamát. Le kéne fordítanotok a ritmusnak a nyelvére. Hát persze csak, hogyha tudnátok. És azt nekünk vissza kéne tapsikolni, de... Persze csak, hogyha tudnátok. De azt már nem a tapsi fületekkel, hanem... Na, jó, hát akkor. Lássuk, hogy értitek-e, vagy csak megint össze-vissza locsogtok pecsegtek mindenkit. Hét pupu zivatar. Fölássuk a kertet. Csak se nyelhet. Jaj! Ezt a kivabrálnak velünk! De most már 2-0! Csak azt ne higgyétek, hogy ti voltatok ilyen ügyesek. Nem arról van szó, hanem arról, hogy én a kostuba fejemmel elfeledkeztem pont a lényegről. Mégpedig arról, hogy közben a bracliaitokkal a ritmus kombináció variációt próbáljátok visszatapsolni, azon közben a szátokkal,
még énekelnetek is kell. Mind a dallamot, mind a szöveget is, ezt mind tudnátok egyszerre csinálni? Nem tudom elképzelni. Kipróbáljuk! Hé, kukuzivata, lássuk a kertet, lássuk a kertet. Kidolgozni nem akar, kidolgozni nem akar. Gyümölcsök se nyelve, gyümölcsök se nyelve. Hé, kukuzivata, lássuk a konyhát, lássuk a konyhát. Kidolgozni nem akar, kidolgozni nem akar. Sugaras napot képzeljétek el, hatalmas nagy virágos mező,
Virágok hajladoztak jobbra és balra, virágokon lepkék pintáztak, köröttük méhecskék zúgtak. És közben manócskák és tündérek élődve versenyeztek, vitatkoztak, hogy vajon ki tud szebben énekelni, a tündéreke vagy a manó. Szót követek, így nem megalakították a mezei csillagszületiket. Szeretik a csillagszületiket? Akkor figyeljetek rá! Most el fogjuk játszani! Hogyan játszottál a mezei csillagszületiket, a manó és a tündérek? De hát kell nekünk zsűri! Ki lesz a zsűri? Jó! Jó! Ki lesznek a zsűri? Milyen tisztel zsűri? Felhívom a figyelmüket, hogy hatalmas nagy csöndben mindannyian ki lesznek a zsűri. Hallgassátok meg majd, hogy kik énekelnek szebben és ügyesebben. Manócskák-e, vagy a tündérek, és utána természetesen szavazni kell. Most pedig egy néma csöndet kérünk, mert el fogom mondani a játékszabályokat. Manócskák, tündérek, ideállok közétek. Énekünk egy dal, de mi minden sor végén megállunk, nem kell félni, nem lesz egy fél óra hosszúság. Minden sor végén megállunk, és aki előtt oda, aki elé oda tesz a mikrofont, az vissza is tér. De pontosan, érti mindenki? Manócskák, megengeditek, hogy a tündérek kezdjék? Nagyon nagy lehet, hogy helyes lenne van. Na akkor, tündérek, elkészültetek? Helyes, lássuk! Szunnyadj kisbaba, őriz halkszoba, csongó éjszaka, csillagfény. Most eljövend az igazságnak az ő pillanata.
Felkérek minden éles szemű, éles fülű, át vajszívű zsűri tagot, hogy akik a manócskákra adják a voksukat, emeljék fel a kezüket! Bim-bam-bum! 30-45-125 szavazat a manócskáké! Köszönjük szépen! Most felkérek minden éles szemű, éles fülű, ám bajszívű, zsűri tagot, hogy akik a tündérekre adják a voksuk, emeljék el! Bim-bam-bum-bam! 142! 142 szavazattal nyertek a tündére! Szaladjatok a helyetekre! Köszönjük, hogy itt jártatok, és igazi varázslatot mutattatok! Köszönjük szépen! Gyerekek, képzeljétek! Tegnap találtunk egy ládikát. Ebben a ládikában nyílt egy hatalmas almafa. És szerintetek, mit szedtünk erről az almafáról? Almát, almát nem! Dinnyét! Csere, nagyot ugrott Sárika, és beszakadt a ládikát, persze, ezt kéne együtt énekelnünk, hogy... Nagyot ugrott Sárika, beszakadt a ládika. Most már együtt. Nagyot ugrott Sárika, beszakadt a akkor csak most egy kicsit gyorsabban, frissebben, és főleg hangosabban. Három, és... Nagyot ugrott Sárika, beszakadt a ládika. Nagyot ugrott Sárika, beszakadt a ládika. Nagyot ugrott Sárika, beszakadt a ládika. Nagyot ugrott Sárika. Nem is énekeltetek. Na jó, jó, hát láttuk, hogy tátottok mind az éhes kis békát, de hát nem hallottunk semmit. Tényleg énekeltetek? Tessék! Na, akkor legalább ilyen hangosan kéne énekelni azt, hogy... Nagyot ugrott Sárika,
nagyon-nagyon jól éreztük magunkat. Reméljük, még máskor is találkozunk. Úgyhogy kívánunk sok-sok boldogságot, és sziasztok!